Köszöntöm a stúdió vendégét, a SAZ Dialog Agentur Kft. Ügyvezetőjét, Miha Tamást. Jó napot kívánok! Először beszélünk erről a névről, ez egy rövidítés, ez a SAZ. Jó napot kívánok én is. Nem, ez a SAZ, ez igazából egy olyan szó, aminek semmilyen jelentése nincs. Ne is kutassuk. Minden esetre ugye ez azt jelenti, hogy önök egy nemzetközi társaságnak a magyarországi vállalata. Miből élnek? Tehát mi az üzleti tevékenységüknek a tartalma? Ezt nagyon egyszerűen meg tudjuk fogalmazni, direkt marketing ügynökség vagyunk. Ez azt jelenti, hogy reklámleveleket készítünk, és azoknak az eredményeit is elemezzük egyébként. Mindezt egy speciális területen, a non-profit szférában végezzük, és így ezeket a leveleket inkább adománygyűjtő levélnek nevezhetjük. Tehát akkor valamilyen módon az üzleti tevékenységük összefügg a társadalmi felelősségvállalásukkal is, tehát üzletileg is ezzel foglalkoznak, de hogy a non-profit szektor számára végzik ezt, így már a non-profit szektorral szorosabb kapcsolatba kerülhetnek oly módon is, nem, hogy számukra forrásokat teremtsenek. Ez pontosan így van. Milyen célból kezdték el Magyarországon a tevékenységüket? Miből érezték, hogy erre szükség lehet? Igazából ez a rendszerváltozást követően alakult ki ez az igény Magyarországon is sokkal jobban, mint az azt megelőző években, hiszen akkor az állami szerepvállalás sokkal nagyobb volt, bármelyik területről is beszéltünk. Nos, amióta egyre jobban lépünk bele a kapitalizmusba és érezzük ennek a hatásait, nyilván felmerül az az igény is, hogy a társadalmi szervezetek ne állami támogatásból, hanem a saját maguk által létrehozott forrásokból tudják előteremteni a forrásaikat, és mi ebben segítünk nekik. Tehát összehozzák a támogatót a támogatottal? Hogy a civil szervezetek számára teremtenek olyan pénzügyi alapokat, amelyekből ők ugye fontos társadalmi célokat támogathatnak? Alapvetően a mi tevékenységünk lényege az, hogy egy civil szervezetnek minél nagyobb támogatói köre legyen. Egy támogatói kör természetesen több szereplőből tevődik össze, vannak közöttük nagy támogatók, akik egy-egy alkalommal nagyobb összegekkel vagy tárgyi adományokkal segítik a szervezetet. Azonban, és igazából a mi reklám, illetve adománygyűjtő levelezésünknek a lényege az az, hogy inkább a kisebb adományozókhoz jussanak hozzá a szervezetek, illetve a kis adományozók közvetlenül jussanak el a szervezetekhez, és így a sok kicsi menjen sokra. Az igazság az, hogy én úgy érzem, hogy bár mondják, hogy Magyarországon a civil szektor még nem eléggé erős, én úgy érzem, hogy túlságosan sok kicsi civil szervezet van, és éppen ezért még a rendelkezésre álló források is nagyon szétaprózódnak. És ez a felhasználásnak a hatékonyságát mindenképpen befolyásolja, rontja magyarul. Ez pontosan így van. Rengeteg civil szervezet van Magyarországon, és ezek közül azok a szervezetek, amelyek igazából komoly és érdemi tevékenységet folytatnak, ezeknek a száma nagyon nehezen határozható meg. Igazából nincs is olyan terület, illetve olyan hozzáértő forrás igazából, vagy információteli forrás, ahonnan erre vonatkozóan biztosat tudhatunk. Ugye mindenki ismeri és látja, hiszen ez a médiumokban is benne van, ez az 1%-os történet, amikor ugye mindenki az adójából felajánlhat. Ebből következik egy lista évente, amiből egy bizonyos rangsort fel lehet állítani, de ez csak egy szelete az adománygyűjtésnek és a forrásteremtésnek, és igazából ez egy nagyon igazságtalan elosztást von maga után. Sőt, olyannyira igazságtalan lehet ez az elosztás, hogy igazándiból a bőség zavarában még az adományozó sem tudja, hogy vajon biztos, hogyha annak a szervezetnek adom az én egyéni, esetleg kisösszegű adományomat, hogy az jó helyre kerül-e, hogy valóban arra a célra fogják felhasználni, amit ők ugye a tevékenységükben ígérnek nekem. Hogy lehet ezt a dolgot kiküszöbölni, és ezáltal mondjuk az adományozó kedvet Magyarországon növelni? Mindenképpen szükséges lenne egy bizonyos nyitottság, a nyilvánosság sokkal nagyobb bevonása, hiszen az adó bevalláskor lehetséges 1% felajánlásnál sem tudja sem az alapítvány, sem pedig az adományozó, hogy biztosan jó helyre került a pénze, illetve az alapítvány azt nem tudja, hogy honnan kapta ezt a bizonyos adományt. Tehát akkor önök abban is segítenek a civil szektornak, a civil szervezeteknek, hogy érjék el a lehetséges adományozókat, és hogy tudják magukat felmutatni, hogy bizalom teremtődjön irántuk? Tehát ezt lehet oktatni, vagy ezt
Természetesen. Ennek a nálunknál fejlettebb civil szférával rendelkező országokban évek óta nagyon hatékonyan csinálják. Ebben a vonatkozásban talán Angliát érdemes leginkább említeni, hiszen ott rettenetesen nagy hagyományai vannak a civil szférának, és hihetetlen mennyiségű adományt tudnak összegyűjteni. Nos, igen, visszatérve a kérdésére, ez tanítható. Idegen szóval fundraising a kifejezés, amit igazából el kell sajátítani a magyar szervezeteknek is, ez pedig a forrásteremtés. Annyit jelent, hogy forrásteremtés. És általában egy-egy ilyen szervezet, ahol ez már olajozottan működik, mind rendelkezik fundraiserrel, akinek igazából az az egyedüli feladata, hogy a források után kutasson, azokat megtalálja, megkeresse, és nyilván próbáljon belőle a legtöbbet kihozni. Ezt viszont üzleti tevékenységként végzik, vagy a cég saját társadalmi felelősségvállalásaként? Azért kérdezem, ugye, mert akkor, ha bizonyos alapokat gyűjtenek, akkor vagy az adományozótól, vagy az adományozottól várnák el, ha üzletileg végeznék ezt a tevékenységet, hogy valamilyen módon megrövidüljön. Igen. Mi egy vállalkozás vagyunk, egy gazdasági társaság, tehát nyilván mi üzleti alapon végezzük ezt a tevékenységet, azonban a társadalmi szerepvállalás szempontjából említhető tevékenységünk az pontosan az, hogy hogyan próbáljuk támogatni azt a fajta szellemiséget, azt a fajta tudatosságot, amely a forrásteremtés tekintetében létre kell, hogy jöjjön Magyarországon. Erre egyébként anyagilag is áldoz a cég? Igen. Anyagilag és szellemileg? Mind a kettőt említhetjük, hiszen igazából én is azt gondolom, hogy az, hogy valamit, egy célt, egy nemes célt valaki pénzzel támogat, az egy dolog. Sokkal fontosabb azonban, hogy ezt lelkileg is élje át, és a saját életében akár személyes példamutatással is tegyen azért, hogy meggyőzze akár a körülötte lévő embertársait, hogy érdemes ezzel foglalkozni. Személyes példáról beszél akkor például, ugye, amikor a saját dolgozóik, akár saját munkájukkal járulnak hozzá valamihez, azon túlmenően, hogy esetleg a cég maga anyagi támogatást is nyújt bizonyos célok eléréséhez. Ez pontosan így van. Egyébként említhető, hogy Magyarországon van egy olyan civil szervezet, ez a CTF alapítvány egyébként, amelynek Ez a Civil Társadalom Fejlődésért Alapítvány. Ez van. valami fajta ernyőszervezet? Mindenképpen az szeretne lenni, és ez is egy viszonylag új kezdeményezés. Abszolút nyugati mintára az ott működő, sikeres formában próbálja ezt a fajta tudatosságot terjeszteni Magyarországon, és mi őket támogatjuk anyagi forrással pontosan azért, hogy ezt minél hatékonyabban végezhessék ezt a tevékenységüket. Egy picit beszéljünk az úgynevezett civil kompról is, mert hogy 2004-ben az ő rendezvényüket támogatták. Ez valamilyen fajta miniszteriális háttérrel is rendelkező szervezet, tehát összeér a magán és az állami szféra. Igen, azt kell ugyanakkor látni, hogy én a civil kompot egy picit úgy ítélem meg az eddig és főleg az utóbbi idők tapasztalata alapján, akár most a legutóbbi civil komp rendezvényt is figyelembe véve, hogy a civil kompon való részvétel az nagyon, nagyon részleges, tehát nem nevezhetjük teljes körülnek olyan szempontból, hogy azon főleg az adományozói oldalon nagyon kevesen vesznek részt. És igazából emiatt a hatékonysága az talán nem az elvárható. Akkor lehet, hogy a továbbiakban nem is fogják támogatni. A Down alapítvány azonban több rendbélileg is támogatott önök által. Milyen formában? A Down alapítvány és más alapítványok esetében is a korábban említett személyes szerepvállalás az, amivel mi közvetlenül támogatjuk a szervezetet. Ez pedig azt jelenti, hogy úgynevezett önkéntes napokat szervezünk, amikor az ügynökségünk tagjai, egyébként kiegészülve az anyavállalat tagjaival is, tehát gyakran Ausztriából is ilyenkor átjönnek a kollégák, hiszen ők többen vannak, többen tudunk segíteni. Részt veszünk egy-egy úgynevezett akcióban. Ez lehet egy képzési helynek a kifestése, kitakarítása, bármi olyan fizikai segítségnyújtás, amely nyilván a szervezet céljait szolgálja. Ezek szerint fókuszálnak a fogyatékkal, hátránnyal élők segítésére, mert ugye a Williams-szindróma társaságot is saját eszközeikkel támogatják. Így igaz. A Williams esetében talán még elmondható az, hogy ez egy olyan génhiba által okozott betegség, amelynek az ismertsége
nem megfelelő Magyarországon, tehát kevesen tudnak róla egyszerűen. Maguk a szülők, illetve azok a családok, ahol egy gyermeknél ilyen betegséget észlelnek, és csak egy bizonyos idő után jön rá arra, hogy miről is van szó, ugyanis nagyon nehezen azonosítható be ez a betegség, és nagyon fontos az, hogy minél többen tudjanak például arról, hogy létezik egy ilyen betegség is. Mihac Tamás, a SAZ Dialog Agentur Kft. Ügyvezetője volt a stúdió vendége. Köszönöm szépen, hogy befáradt hozzánk.